Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit, Kovács Bélának hívnak, és én vagyok a CED Közép-Európai Gazdaságfejlesztő Nonprofit Hálózat Kft. Szabolcs megyei képviselője. A cégről annyit kell tudni, hogy a Külgazdasági és Külügyminisztériumhoz tartozik, a három exportfejlesztési, vagyis a két exportfejlesztési és az egy befektetés ösztönzési cég mellett, ugye a HEPA, a HIPA és vagyunk mi. A CED az egy angol mozaik szó, a gazdaság Central European Economic Development kifejezésének a rövidítése, és így került gyakorlatilag a cégbíróság elé. Az exportfejlesztése, ez egy hagyományosan több évtizedre visszanyúló feladatunk, és nem csak nekünk, hanem az előcégeknek is, akik ezzel foglalkoztak. Amiben mi vagyunk igazából, az a határon túli kapcsolatoknak az erősítése és a magyar termékeknek Közép-Európába történő elhelyezése. Ahogy most látjuk a képet, 9 országban van 21 irodánk, így taxatív felsorolásokban, hogyha megyünk Lengyelországba, Krakkó, Szlovákiába felvidéken, Dunaszerdahely, Komárom, Párkány, Rimaszombat, Kassa, Királyhelmec, Ukrajnában Ungvár, Beregszász, az Erdély részen, Romániában Szatmárnémeti, Kolozsvár, Arad, Marosvásárhely, Székelyudvarhely, és remélem nem adtam ki. Újvidéken, Eszéken és Lendván van irodánk. Ausztriában szintén, például elfelejtett Einstadtban és Brnóban, Csehországban. Tehát itt fel vannak sorolva az országok, hogy hol vagyunk megtalálhatóak. A szolgáltatási portfólión közé alapvetően még mindig a magyar termékek kihelyezése szerepel. Gyakorlatilag azért a közép-európai országokra céloztunk, vagy hozták létre ezt a céget, mert nagyon sok határon túli magyar is található ugye ezekben a területekben, és egy potenciális felvevő piacként tekintettünk rájuk. Ráadásul mi a kis és közép vállalkozásokat támogattuk, meg támogatjuk folyamatosan, és amikor indultak ezek a projektek, még nagyon sok magyar KKV nem volt olyan szinten, hogy profi exportmenedzsmenttel foglalkozzon, és a nyelvtudásuk sem volt megfelelő szinten. Ezért kézenfekvőnek tartottuk és tartjuk ma is, hogy ha a termék esetleg már magyar piacon bizonyított, akkor a környező országokban, határon túli területeken meg tudja találni szintén azt a helyet, amit Magyarországon már betölt. Ráadásul nagyon sok esetben a kinti magyarok keresik azokat a termékeket, amik Magyarországon elfogadottak, népszerűek, és igyekeznek ők is a saját forgalmazóik révén piacot találni, vagy meghonosítani ezeket a termékeket is. Nem akarok márkaneveket mondani, de gyakorlatilag nagyon sok magyar cég jelentős exportbevételt könyvelhet el ezeken a területeken. Mit csinálunk még? Alapvetően kiállításokat támogatunk. Minden évben van egy 15-25 körüli kiállításunk, ahová kivisszük a magyar cégeket. Alapvetően mezőgazdaság, élelmiszeripar, mezőgazdasági gépgyártás köré csoportosulnak ezek a kiállítások. És gyakorlatilag nem lövünk nagy, tehát gyógyszeriparra, számítástechnikai kiállításokra különben sincsenek itt a környező országokban, de mi továbbra is a KKV-kra fókuszálunk ezen a téren is.
Van egy beszállítói adatbázisunk, ami a gazdaságfejlesztési programok támogatására szolgál, amit hagyományos szolgáltatásaink is, az új szolgáltatások között megtalálható a online platform a B2B tárgyalásokhoz. Ez részint a Covid-nak volt köszönhető, hogy ezt fejlesztették vagy meghonosították. Van egy Hulex adatbázisunk, ami azért fontos, gyakorlatilag ez a román törvények, gazdasághoz kapcsolódó törvényeknek a magyar fordítása szerepel, mert Székelyföldön, meg nagyon sok helyen még most sem beszélnek románul az ottani nemzettársaink, és azért, hogy eligazodjanak a kinti törvényekbe, ezért a magyar állam fektetette ezeknek a lefordításába pénzt, és a honlapunkon ez megtalálható, tehát meg lehet nézni, hogy milyen vonatkozó jogszabályokat kell alkalmazni. Vannak képzéseink, ugyanúgy a határon túl magyar lakta területeken, ez a Cedukáció név alatt fut. Idén is voltak már Nagyváradon nagyon sikeres, Marosvásárhelyen képzéseink vannak. Neves előadókat hívunk meg, és próbáljuk azt a tudást, ismeretet, amit egy-egy szakértő magának meghonosított csúcson továbbadni a kinti társainknak. És van még egy Rohonci Gedon mentorprogram is, ez Szlovákiában van. Gyakorlatilag azt tartalmazza, hogy szaktanácsadók segítségével a kinti termelőket a termékeiket egy minőségileg magasabb fokozatba próbáljuk juttatni, úgyhogy megkapják azokat a képzéseket, szaktanácsadásokat, ami ehhez szükséges. Volt egy első program, abba gyakorlatilag borászok kerültek be, mert úgy azt gondoljuk, hogy ugyanolyan adottságaink vannak, vagy vannak felvidéken is, mint akár egy olasz történelmi borvidéken, és kettő cégnek biztosan sikerült olyan termékeket kifejleszteni, hogy sikerült bejutniuk Michelin csillagos éttermekbe, tehát oda szállítanak majd. És elindult ennek a mentor programnak a folytatása is, ebbe az évben lett meghirdetve, ki is lettek a győztesek választva, de most nem a borászatra, hanem egyéb élelmiszer feldolgozásra, tehát sajtkészítők biztosan vannak, meg azt hiszem méztermelők is, és őket is megpróbáljuk ezeken a lépcsőkön keresztül vinni, hogy minőségi termékeket tudjanak előállítani. Amit még csinálunk, mindig érdekelnek azok a cégek minket, akik potenciálisan exportképes termékeket tudnak előállítani. Az azt jelenti, hogy nem csak a piacra termelnek, nem csak a magyar piacra, hanem van annyi kapacitásuk, hogy rövid időn belül le tudják érni azt a kapacitást, ami a exporthoz, a folyamatos export tevékenységhez szükséges. Ezeket a cégeket gyűjtjük. Azt szeretném elmondani, hogy non-profit Kft. Vagyunk, tehát semmilyen ellenszolgáltatást nem kérünk a cégnek a tevékenységéért, tehát ahol vagyunk, ott tudunk és segítünk. Igazából annyit szoktunk kérni, hogyha valamilyen export ügyletet mégis összehoznak rajtunk keresztül, azt igazolja le a cég, mert igazából a mi munkánkat is igazolni kell valamilyen szinten. De ezen túlmenőleg semmilyen kötelezettsége nincs a cégeknek mi felénk, csak hogy puskázzak egy kicsit a számokból. Tehát alapvetően a exportfejlesztés meg a sikereink viszonylag jól dokumentálhatóak, amiket létrehoztunk. Megvan a szerződés a külügyminisztériummal, hogy hányszoros bevételt kell, vagy exporttámogatást elérni a mi támogatásunkhoz képest, és ezt minden évben hál' Istennek a többszörösét tudjuk hozni, vagy attól jóval többet, teljesen változó szektorokban. Tehát van, amikor hirtelen sikerül
világítástechnikai projekteket szerezni Vajdaságba. De alapvetően az élelmiszeripar, meg az élelmiszeriparhoz kapcsolódó termékek továbbra is a dominánsak. Sikerült vajdasági üzletláncba teljesen ismeretlen magyar terméket bevinni, sikerült Székelyföldre magyar termékeket vinni, sőt azt kell, hogy mondjam, hogy ezekben az országokban folytatjuk nem csak a piackutatást, hanem a konkrét termékeknek a kijuttatását is. Minden évben most már rendszeresen beszállítói fórumokat tartunk, ahol akár üzletláncok beszállítói, vagy maguk az üzletláncok képviselői itt hívjuk meg Magyarországra. Pesten a Kassa utcában van a központuk, és ott szervezzük azokat az üzleti tárgyalásokat, ahol potenciálisan bekerülhetnek a magyar felek. Azt hadd mondjam, hogy volt már ebben az évben is, zöldséggyümölcs ágazatban is szerveztünk ilyen beszállítói fórumot, folyamatban van továbbra is, de ez csak az egyik része a dolgoknak. Barkácsáruház láncnak is próbáltunk már magyarországi beszállítókat, de nyilván, hogy tehát a távol-keleti import gyakorlatilag lenyomná azokat a magyar vállalkozásokat is, akik valami hasonló projekttel foglalkoznak, tehát nagyon nehéz a verseny. Élelmiszer iparban talán egy fokkal jobb, de így sem egyszerű. A kiállításaink Bukarestben szoktak lenni, amit mondtam, de volt már ebben az évben Vajdaságban, Brassóban, Gasztropan szerveztünk a szlovák élelmiszeripari beszállítói vagy ott részvétünk, vittünk ki 3 céget Kassára. MSG kiállítás lesz mezőgazdasági gépgyártóknak, azt hiszem a cseh piacon volt a Techagro is, Brnóban még lesz Szlovéniába, Horvátországba és Romániába is kiállítás, ahová a magyar cégeket szívesen látjuk. Amit a gazdaságfejlesztési programunk, tehát a kormány úgy döntött, hogy a szülőföldön maradás véget pénzügyi eszközökkel segíti a határon túli magyar vállalkozásokat. Ez 2 csoportra lehetett osztani, nagyobb beruházások és a kisebb, ami alapvetően a KKV-knak, meg az egyéni vállalkozóknak szólt. Ez Felvidéken, a Baros Gábor név alatt futott, Kárpátalján, az Egánede és Vajdaságban, Erdélyben is a ProEconomic, a Prosperitált csináltak, de mindenhol volt, Ausztriát kivéve. Gyakorlatilag több 10 milliárd forint ment el ezekre a projektekre, és segítette a kinti vállalkozásokat. Ezeknek most zajlik a zárása. Jelenleg ebben a témában új projektek nincsenek meghirdetve. Reméljük, hogy lesznek, de ezt a több ezer pályázatot le is kell zárni a kollégáknak a záros időn belül, hogy nem tudjuk túlterhelni magunkat. Itt lehet látni, tehát ami volt a baros kiírások, a mezőgazdasági, kismezőgazdaság és a KKV-knak szóló pályázatok. Nem akarok, tehát pontosan, vagyis nem pontos a szám, de kb. 80 milliárd forint ment el az évek alatt a határon túli magyar vállalkozások támogatására is. Segítjük a tőkekihelyezést, hogyha esetleg valakinek olyan projektje lenne, hogy telephelyet keres ilyen és ilyen feltételekkel, akkor a kinti kollégáim ebben tudnak segíteni. Nyilván a helyi jogszabályokat, meg a rendeleteket ezt adott nyelven meg tudják szerezni, értelmezni, és akkor információval látják el az érdeklődő, vagy ez a potenciálisan beruházók felett. Erről a
román jogszabályokról mondtam már egy pár szót, ezt többet nem akarok. Az edukáció is Kemény Dénes volt az egyik meghívott előadó Marosvásárhelyen épp a múltkorában, és azért igyekszünk olyan embereket hívni, akik letettek valamit az asztalra a út tekintetében. Ez a rohonci program, amiről beszéltem, és gyakorlatilag ennyi, nem akartam húzni az időt. Körülbelül ezekkel az eszközökkel segítjük a határon túli magyarságot, meg a gazdaságot a mi tevékenységünk mellett. Köszönöm, hogy meghallgattak.